A Honvéd Hagyományőrző Egyesület, valamint a Doni Bajtársi és Kegyeleti Szövetség kezdeményezésére a Honvédelmi Minisztérium, Székesfehérvár önkormányzata és a Magyar Államvasutak támogatásával avattak emléktáblát a vasútállomás homlokzati falán. A tábla a magyar királyi Szent István harmadik gyalogezrednek állít emléket, melynek katonái 1942 tavaszán és őszén a vasútállomásról indultak a frontra, ahol a Don menti harcokban az ezred szinte teljesen megsemmisült. A megemlékezésen katonai tiszteletadás mellett Paféri Zoltán, a MÁV elnök vezérigazgatója emlékezett a doni hősökre, majd Varga Tamás honvédelmi miniszterhelyettes, Székesfehérvár országgyűlési képviselője idézte meg a magyarság nemzeti sors tragédiáját. Az emléktáblát Spányi Antal megyés püspök áldotta meg, majd a résztvevők elhelyezték a megemlékezés koszorúit. Azokra a napokra és azokra a pillanatokra is emlékezni kell, amikor azok a katonák és azok a munkaszolgálatosok, akik a Donnál életüket áldozták magyar hazáért, elindultak a csatába, és most felavattuk azt az emléktáblát itt a Székesfehérvári vasútállomás oldalán, amely emléket állít ezeknek a napoknak és ezeknek a pillanatoknak, ezeknek a hősöknek, mert ki kell mondanunk, hogy hősök voltak a magyar katonák, akik áldozatot hoztak a magyar hazáért. Őseink hősies helytállására, a Doni katasztrófa 80. évfordulójára emlékeztek szombaton Zámojon. A Magyar Tartalékosok Szövetsége 2001 óta minden évben emlékmenettel tiszteleg az elesett és a háborúból hazatérő katonák előtt. A Zámojról induló emléktúrán minden generáció képviseltette magát, valamint érkeztek német, olasz és cseh katonák is. Ehhez kapcsolódóan minden év januárjában, január 12-től február végéig emlékmenetekkel adózunk az elhunyt hősöknek, illetve azoknak, akik hazajöttek és teljesítették a kötelezettségüket. Ez most egy kerek évforduló, a 80., ezért is hívjuk így ezt a programsorozatot, mert ez egy programsorozat, hogy Matasz Don 80. El a kezekkel a gazdák földjétől szlogennel tiltakoznak a gazdák a Hódmezővásárhelyi polgármester Márki-Zay Péter által szorgalmazott földadó bevezetése ellen. A MAGOSZ és a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara lépett az ügyben. Aláírásgyűjtést indítottak a földadó eltörléséért. A földtulajdonosok tartanak attól, hogy az adó kapcsán felmerülő pluszköltség ráterhelődik az élelmiszerárakra is, ami végül a fogyasztók számára is hátrányos lesz, illetve az európai és a nemzetközi piacokon versenyhátrányba hoz. A termelőket. Nemzeti Agrárgazdasági Kamara és a MAGOSZ egy petíciót indított annak érdekében, hogy a földadót megszüntesse. A földadó a gazdákat terhelő olyan plusz költség, ami egy indokolatlan terhet jelent az ő tevékenységük során, versenyhátrányba hozza őket a nemzetközi és az európai piacokon lévő versenyben, továbbá hosszabb távon hozzájárul az élelmiszer áremelkedéshez is, amit a fogyasztók pénztárcája is érezni fog. Kiállítás nyílt a Gárdonyi Géza Művelődési Házban az intézményben működő felnőtt kerámia szakkör tagjainak alkotásaiból. A tárlatot Franta Dezső keramikus, a képzőművész csoportvezetője ajánlotta az érdeklődők figyelmébe. A kiemelt érdeklődéssel várt bemutatón a szakkör tagjai Bécsi Éva, Bihari Józsefné, Domjánné Cetli Margit, Habi Ildikó, Jónás Csaba, Nagy Károlyné, Németné Szele Magdolna által készített használati tárgyakat és műalkotásokat tekinthettek meg a kézműves alkotások barátai. Nagyon régóta tanítom őket, több évtizede, így a kezdetektől kezdve a mostanáig, ha megnéznénk a munkákat, és egy összehasonlító kiállítás lenne, akkor lehetne igazán látni, hogy mennyit fejlődött ennyi idő alatt az amatőrnek nevezett, de egyik másik munkájban teljesen a művészi színvonalat elérő munkáknak a sokassága. Nagyon sokat dolgoznak, nagyon szép minőségben, fogékonyak az újra is. A sóstó téli arcát, növényeit ismerhették meg a természetkedvelői szombaton. Bögre túra elnevezéssel szerveztek 2,5 kilométeres túrát a természetvédelmi területen. A látogatók az útjuk során megismert növényekből készült teakeverékeket is megkóstolhatták. A vadvédelmi központból induló közel 2 órás, nagy népszerűségnek örvendő sétának mindössze annyi volt a feltétele, hogy minden résztvevő vigye magával saját bögréjét.
A város egykori és jelenlegi kajakkenu sportolóinak is bemutatták a Koronás Parkban a tavalyi év végén megnyitott kajakvárat. Az évek óta kihasználatlan Koronás Parkban található épületben a Vitál Klub sportolói leltek új otthonra. Most a fehérvári kajakkenu sport elmúlt évtizedeiben résztvevő sportolókat várták kötetlen beszélgetésre. A péntek esti találkozón részt vett Fanándor és Gály József földkerülő vitorlázó, de Fidel László világbajnok kajakos is. Mint azt híradónknak Szipola Antal, az üzemeltető egyesület vezetője elmondta, a jövőben a tervek szerint rendszeresek lesznek majd a péntekihez hasonló sport tematikájú találkozók, ugyanakkor szeretnének nyitni a beszélgetésekkel a fehérváriak felé is. Egy olyan izgalmas célpontot szeretnénk kialakítani, ami a turistáknak, az ide látogató belföldieknek és külföldieknek is érdekes lehet. Ehhez komoly előadókat tervezek meghívni, tehát például a Velencei tó, a Sós tó és ennek a mesterséges tónak az összehasonlítása, az élővilága, úgy a növények, állatok. Szerintem érdekes lesz, és ugye nem csak a mi gyerekeinknek lesz ez érdekes, hanem mindenkinek, aki hát fogékony ezekre a dolgokra. A hosszú temetőben családja, barátai, tisztelői körében ma kísérték utolsó útjára a hosszantartó súlyos betegség után 66 esztendősen elhunyt Vinicai Tibort. Horváth Imre kanonok gyászbeszédében kitért arra, hogy Vinicai Tibor hittel élő emberként élt és kórházi ágyánál is gyermekei jövőjét tervezte. Majd Cserpakovics András polgármester tekintett vissza a városvezetőként a közösségépítésben végzett munkájára. Végül Murányi Ottó búcsúzott családja nevében. Vinicai Tibor tanulmányai során agrármérnöki és külgazdasági diplomát szerzett. Mindkét pályán ki is próbálta magát, majd üzletemberként gazdasági területen dolgozott élete során. 1988-ban lett a Magyar Demokrata Fórum tagja, és egyben a fehérvári szervezet alapítója, majd 2000-től az MDF országos elnökségi tagja volt. A 2006-os helyhatósági választások után társadalmi megbízású alpolgármesterként vett részt Székesfehérvár irányításában, majd a ciklus végén a 2010-ben lemondó Varvasovszky Tihamér polgármester helyére került megbízott polgármesterként. A labdarúgás örök szerelem volt az életében, fiatal korától kezdve szerepelt különböző fehérvári csapatok játékosaként, majd szakvezetőként, a Videoton FC ügyvezető elnökeként, illetve a Fejér megyei Labdarúgó Szövetség elnökségi tagjaként dolgozott szeretett sportágáért.